Ó, ne! Úgy tűnik, mintha kalózkodtál volna Alice és Louis. A kalózkodás súlyos bűncselekmény a szerzői jogi törvény értelmében. További információkért látogass el a https://www.bluespirit.com/antikötőjel-piracy oldalra. Saját biztonságod érdekében. Világos, hogy kikapcsolod a tévédet. 5. Lehetőséged van. Ó, nem kapcsoltad ki a tévét. Most elveszítettél. Egy esélyt. Most 4 esélyed. Maradt. Kérjük, kapcsolja ki a tévéjét. Különben elveszít egy újabb esélyt. Komolyan. Nem hallgatott meg minket újra. Gyerünk, rendben, 3 esély. Ha még 3-szor figyelmen kívül hagysz minket, akkor valami rossz fog történni. Kérjük, kapcsolja ki a tévéjét. Viccelsz velem, már megint nem hallgattál ránk. Most feldühít minket, és nem tetszenek. Nekünk, amikor dühöngünk, 2 esély van hátra. Kapcsolja ki a készüléket. Oké, kezdesz már tényleg idegesíteni. Istenemre esküszöm, ez az utolsó esélyed. Ha nem kapcsolod ki a tévét a következő 10 másodpercben, akkor nem fogod megtudni, mi történik ezután. Ez az, amit te kértél.